A következő filmet villamos mérnökök számára a szövegben előforduló általánosítások miatt csak laikus társaságában ajánljuk. Kérem, nézzék meg jó alaposan a képen látható fiatalembert, és mondják meg, mit csinál. A helyes válasz villamos energiát fogyaszt. És nem csak ő, hanem ő is. Ő is. Sőt, ő is. Ő még nem, de fog. És persze villamos energiát fogyasztanak az üzemek, a közlekedés, a vonatok, a metró, a víz- és gázszolgáltatás, a tőzsde és minden munkahely, ahol irányítás van és számítógép. Honnan kapjuk ezt az áramot? A többség azt válaszolná, hogy a konnektorból. De mi van a konnektor mögött? Egy összetett és kifinomult rendszer, amelyet használunk, de jóformán semmit sem tudunk róla. Miből áll ez a rendszer? Erősen leegyszerűsítve a dolgot, erőművekből, amelyek megtermelik az energiát, a hálózatból, amelyen keresztül szállítják, és a fogyasztóból, aki felhasználja. A villamosítás kezdetekor ez még nem volt egységes országos rendszer. Minden erőmű a közelében lévő területet látta el. De ha az erőműben gond volt, megszűnt az áramellátás. Ezért fel kellett építeni egy másik áramtermelő gépet, sőt egy harmadikat is a karbantartások idejére. Ennél sokkal olcsóbb és biztonságosabb egy hálózatot létrehozni, amelyen keresztül bármelyik erőműből bármelyik fogyasztóhoz eljut az áram. Ezért jött létre Magyarországon 1949-ben az egységes villamos energiarendszer. Ma már a távvezetékek úgy hálózzák be az országot, mint az erek az emberi testet, mindenhova eljuttatva a villamos energiát. Ha ránézünk az ország villamos energia hálózati térképére, mintha utakat látnánk, autópályákat, főutakat és egyéb közutakat, csomópontokat, kereszteződéseket. Csak ez a villamos úthálózat nincs mindig a szemünk előtt. Vagy nem foglalkozunk vele, pedig ugyanannyit, vagy akár többet is használjuk, mint közúti társát. A nagy áteresztő képességű strádákat, a 750, a 400 és a 220 kV-os vezetékeket, amelyek nagy mennyiségű áramot képesek egyik pontból a másikba átvinni, és a csomópontokat, az alállomásokat, amelyek összekapcsolják a strádát más strádákkal és főutakkal, átviteli hálózatnak hívjuk. A főutakat és az alsóbb rendű utakat, az alacsonyabb feszültség szintű hálózatot, amelyek a nagy csomópontokból egészen a fogyasztók házáig viszik, elosztják az áramot, elosztó hálózatnak hívjuk. A csomópontokban, az alállomásokban találkoznak a különféle feszültségszintek. Itt alakítják át fokozatosan a nagyobb feszültségszinteket a háztartásokban is használható 220 voltra. A nagy feszültségű hálózaton kis veszteséggel nagy távolságokra is szállítható az áram. A magyar átviteli hálózat jelenleg több mint 4000 km hosszú. 220, 400 és 750 kV-on üzemel, és 26 darab alállomást foglal magába. Az értéke mintegy 250 milliárd forint, ezzel előkelő helyet foglal el a nemzeti vagyonelemek sorában. Hossza és értéke azonban folyamatosan nő, hiszen nőnek a fogyasztási igények, így bővül a hálózat, és a műszaki előírások is egyre szigorúbbak.
Az egyik legfontosabb szabály előírja, hogy a rendszer egészének tudnia kell pótolni egy nagyobb vezeték kiesését is, vagyis gondoskodnia kell róla, hogy az adott terület egy másik irányból azonnal áramhoz jusson üzemzavar vagy karbantartás esetén. A villamos energiaszolgáltatás ugyanis folyamatosan működik, a felújításokat úgy kell megtervezni, hogy a fogyasztók semmit se vegyenek belőle észre. A hálózatfejlesztést nagyon komoly számítások előzik meg. A szükséges valamennyi engedély megszerzése, az egyeztetés a tulajdonosokkal, hivatalokkal és környezetvédelmi hatóságokkal nem ritkán évekig is eltartanak. Az átviteli hálózat tervezőinek akár 20-30 évre előre kell látniuk a várható változásokat. És az aktuális állapotból is napra késznek kell lenniük. Rendszerterhelésnek szombatra 4600, vasárnapra 4500 megawattot várunk, hétfőre és péntekre 5300, kettő csütörtökig 5350 megawattot, úgyhogy így minden nap az előírt tartalék fölött leszünk bőven. Ezek a vezetékek ráadásul nem csak a szolgáltatás, de a rajtuk folyó kereskedelem szempontjából is kulcsfontosságúak. Az Európai Uniós elvárásoknak megfelelően ma már Magyarországon is megválaszthatjuk, kitől veszünk áramot. Persze az áram sajátos áru, nincsen belőle rosszabb vagy jobb minőségű, nem feltétlenül arra folyik, amerre szerződés van rá, és a fogyasztó nem tudja, milyen úton érkezik hozzá. De ha a kereskedő jó üzletet köt, és nagyobb a kínálat, mint a kereslet, képes lesz jobb árat kínálni a vevőnek. Ha a kínálat kisebb, mint a kereslet, nyilvánvalóvá válik, hogy új erőművekre vagy energiahatékony technikai megoldásokra van szükség. Bármennyire is fontos a verseny, a villamosenergia szolgáltatás elemei közül van egy, ami továbbra sem választható, a hálózat. Hiszen egy másik hálózat kiépítése nem célszerű, elképesztő pénzbe kerülne. A hálózat tulajdonosának fontos kötelezettsége, hogy meghatározza a szállításhoz szükséges műszaki feltételeket, és gondoskodjon róla, hogy azokat valamennyi szereplő betartsa. Ha azonban a szabályokat nem szegik meg, nem kivételezhet egyik versenyzővel sem, biztosítania kell az átlátható működést. Mint az autópályán. Ha megvette a matricát, mindenkit fel kell engedni az autópályára. A kereskedőknek pedig egyformán fizetniük kell a hálózat használatáért. Az állami tulajdonú átvételi hálózat, a rendszerirányítás és az elosztó hálózatok fenntartására, kezelésére a mi villanyszámlánk azon belül az úgynevezett rendszerhasználati díj ad fedezetet. Ez teszi lehetővé, hogy folyamatosan jobb, biztonságosabb legyen a villamos energiaszolgáltatás. Az átviteli hálózat kezelése, fejlesztése és a piac működtetése a MAVIR egyik legfőbb feladata. Emellett átviteli rendszerirányítóként neki kell gondoskodnia, hogy a hazai villamos energia rendszer egységes és kézben tartható legyen. Nem csak a rendszer nagysága miatt, hanem azért is, mert a villamos energiának sajátos tulajdonságai vannak. Az áram ugyanis nem tárolható. Abban a pillanatban, amikor megtermelik, szállítani és használni kell. A felhasználást viszont általában nem szabályozzák, az emberek ahhoz vannak szokva, hogy bármelyik pillanatban akármennyi villanyt használhatnak. Tehát a termeléssel követni kell a folyton változó fogyasztást. A kettőnek mindig ugyanannyinak kell lennie. A termelés és fogyasztás egyensúlyban tartása szintén a rendszerirányító feladata. Hogyan lehet ezt biztosítani? Az energiafogyasztást lehet tervezni. Kicsit úgy, ahogy ön megtervezi, hogy hogyan jut el a munkahelyére. Tudja, mikor van csúcsforgalom, érzi az útterelések vagy a szeptemberi iskolakezdés hatását. Tud rá készülni, mert tudja, hogy milyen. A rendszerirányító munkatársainak a fogyasztók szokásait kell ismerniük. Ehhez fél évszázada gyűjtik és dolgozzák fel az adatokat. Tudják, mikor ébrednek az emberek, mikor pihennek, a hét melyik napján dolgoznak legtöbbet. Tudják, hogyan kell készülni a hőségre, a borult időre, az óra átállításra, vagy az ünnepekre. Volt idő, mikor még a tévéműsort is figyelembe vették a tervezésnél. Az összegyűjtött sok-sok adat segítségével ugyanis megtervezhető, hogy mennyi energiára lesz szükség holnap vagy a jövő héten. A hét minden napján minden órára megtervezik, mennyi teljesítményre lesz igény. Ehhez nagyon kell ismerni az erőműveket is.
Tudni kell, mennyi a teljesítményük, milyenek a technikai adottságai, és milyen gyorsan képesek követni a változásokat. És persze ismerni kell a hálózat aktuális állapotát is, melyik szakasz működik, mi van szétszedve, hol van karbantartás. A karbantartásokat a szomszédos országokkal is egyeztetni kell, hiszen a villany demokratikus jószág, mindig úgy áramlik, ahogy a fizika törvényei diktálják, és nem érdekli, hol van az országhatár, mindig oda megy, ahol kevés van belőle. Úgy lehet talán elképzelni, mint a víz áramlását. Egy vödör Duna víznél sem tudjuk, hogy hány vízcsepp jön a Fekete-erdőből és hány a Rábából. Az elektronokat, akárcsak a vízcseppeket nem lehet felcímkézni. Azt sem lehet megmondani, hogy az áram, amely most ezt a készüléket működteti, egy dunántúli vagy egy portugál erőműből származik-e. A magyar villamos energia rendszer ugyanis nincs egyedül. Már az 50-es évek végén elkezdődött az együttműködés a szomszédos országokkal. 1995 óta pedig része vagyunk egy hatalmas együttműködésnek, amely ma már Ukrajnától Líbiáig tart. Gond esetén számíthatunk a többi ország segítségére, mert minden gondos tervezés mellett is előfordulhatnak rendkívüli esetek. Jó estét kívánok! Ma reggel 2 órán át szünetelt az áramszolgáltatás több vidéki nagyvárosban és a főváros néhány kerületében. A nagy hideg jelentős üzemzavart okozott hajnalban a mátrai erőműben. Órákra ki kellett kapcsolni az áramot, mert a nagy hidegben több erőművet nem tudtak beindítani. Reggel 7:30 és 8:45 között korlátozni kellett Magyarország villamos energiafogyasztását. A rendkívüli hideg hétfőn hajnalban a mátrai, a csepeli és a dunamenti erőművekben okozott gondot. A mátrai erőmű 5 blokkjából ma csak egyetlen egy működött. Az itt használt lignitnek ugyanis 50%-a víz, és az éjszakai 20-25 fokos hideget nem bírta, megfagyott. Az erőműben ma azon dolgoztak, hogy fellazítsák a lefagyott lignit pályákat. Hegymászók segítettek az úgynevezett bunkerekben megmozdítani az összefagyott szénport. Másút pedig robbantásokkal szabadították fel a betömbösödött szenet. Az erőmű vezetői azt mondják, ilyen hidegekre sem nálunk, sem más országok erőműveiben nem tudnak felkészülni. A termelés azonban helyreáll, ha kicsit enyhül az idő. Lehet rekordhideg, óriási vihar, egymás sorozatban követő üzemzavarok, a rendszerirányítónak azért kell az egész országot egyszerre látnia, hogy ilyenkor közbe tudjon lépni, hogy a nagyobb bajt megerőzze. Ha a termelés és a fogyasztás egyensúlya bomlik meg, utasítani kell az erőműveket a változás követésére. Segítséget kérhet a szomszédos országoktól, akik baj esetén automatikusan segítenek. De a szabályok szerint ez csak egy negyed óráig tarthat, hiszen ez a segítség egy határon túl az ő egyensúlyuk rovására is megy. Negyed óra alatt kell a saját tartalékainkat mozgósítani, vagy megegyezni a szomszédos rendszerirányítókkal, hogyan tovább. Ezt a szabályt mindenki szigorúan betartja, mert tudja, ez a záloga annak, hogy mindig gyorsan tudjunk egymásnak segíteni. A legrosszabb egy ország számára, ha egyedül marad. Ennek elkerülésére a rendszerirányító, ha már minden más eszközt felhasznált, beavatkozhat akár a fogyasztásba is. Természetesen csak azért, hogy megelőzze a még nagyobb baj. Ennek nagyon szigorúan szabályozott feltételei, mértéke és sorrendje van, hiszen mindenkinek kellemetlen, ha áram nélkül marad. De van, ahol ez nem csak kellemetlenséget, hanem óriási kárt vagy akár tragédiát is okozhat. A bányáknak, kórházaknak, gáz- és vízműveknek az utolsó pillanatig biztosítani kell a működésükhöz szükséges áramot. A fogyasztók korlátozása nagyon ritkán használt eszköz. Az utóbbi 10 évben talán egyszer hasor került rá. De a rendszerirányítónak még arra a nehezen elképzelhető esetre is kész tervei vannak, ha egyik pillanatról a másikra teljes egészében megszűnik a villamos energia ellátás, beleértve az erőművek működéséhez szükséges áramot is. A rendszerirányítónak fel kell készülnie minden váratlan lehetőségre, pontosan ismernie kell a hazai és a nemzetközi energiaipar szereplőit. Mindent tudnia kell a villamos energiáról. Tudnia kell irányítani, közbeavatkozni. Felkészültnek és tisztességesnek kell lennie, hiszen egyébként miért fogadnák el a döntéseit?
Gyakorlat, összpontosítás, megfelelő eszközök és sok-sok odafigyelés kell ahhoz a magától értetődő tényhez, hogy van áram. Gondoljanak rá, ha legközelebb felkapcsolják a villanyt.